Szeretettel köszöntök mindenkit a Deák Ferenc Általános Iskola tanévnyitó ünnepéjén. A Deák Ferenc Általános Iskolában elsőként Puskásné Ömböli Mária, az intézmény új igazgatója köszöntötte a pedagógusokat, diákokat. A tanévnyitón részt vett Hajdú János polgármester, aki elmondta, a város vezetése mindhárom önkormányzati általános iskolában képviselteti magát, ezzel is kifejezve azon szándékát, hogy minden oktatási intézményt megfelelő szinten kíván fenntartani eszközök és szaklétszám tekintetében egyaránt. Fontosnak tartják, hogy a gyerekeknek ne csak időtöltés legyen az iskolába járás, hanem hasznos útravalót kapjanak. Elsőrendű célunk az, hogy az iskolákban, intézményeinkben rend és fegyelem legyen. A munka jellemezze ezeket az intézményeket, hiszen nem azt akarjuk, hogy a gyerek egész évben jól érezze magát az intézményben, hanem azt, hogy munkahelyének tekintse, és a 8 év után úgy menjen ki az intézményből, hogy büszke legyen, hogy ide járt ezekben az intézményekben, büszke legyen arra a tudásra, amit megszerzett. Ez a tudás magabiztosságot jelent nekik, és eligazodási lehetőségeket és érvényesülési lehetőségeket az életben. Az új tanévet megelőzően megtörtént az iskolákban a szokásos tisztasági messzelés, és részleges felújítások is zajlottak. Emellett felszerelték azt a 70 digitális táblát, amelyeket pályázati támogatással vásároltak. Közel 70 táblát szereltünk fel az intézményeinkbe, ezen kívül a különböző